Ha meleg. Nem akar. Nem akarja. Hát rázd meg egy kicsit. Hát ott lóg a mentosz, nem esett bele. Tudom, Hát akkor... ezen akarok. Nem akarja. Nem akarja? Nem. Ha oda rázd meg egy kicsit. Rázzal meg? Hát ott lóg a mentosz, nem ér bele. Hát tudom, pont azt akarom, hogy Oda kötözted? Ó, te. itt kell ütődök. Hát akkor csavard le azt a kupakot, hogy te essen bele, hogyha... Na most, Most oké. esetben. Hát a Tesco-s kóla az egy kicsit silányabb fajta. Na. Hát ja, ez Tesco-s kóla volt. Ez ennyit tudod. Mint már oda. Mit tudod, hogy Tesco-s kóla? Megnézzük, mit tud a Coca-Cola. És akkor? Ez volt a Coca-Cola! Nagyon kevés.